Nagyon összetett minden három kapcsolatomat szólni, köszönöm szépen, fontosan, csak bonyolultan mondtam. És neki is lódult. Neki is lódult közben a bókizásra. Kilódult. Teljes gáz, szállítázáció, 3-2-1, gyorsul. Valaki nézte az időt, tudtotta az órát? Hozzáveszem, levegőre van. Szerintem ez több focit álljához, nem hat, mert a számomra magunk jól látom. Hát a Kecskeméti Bekon szeretnénk, most fordult szépen. Próbálok hatalmat a közösség, maximum közösség van felegyényre. Pontosan a közösség csomagolva. Így van. Azaz milyen hosszú az a felszállpályán, kérdezik tőletek szórakilag kilőtőletek. Így van, a szórakit tudom mondani, de ezt is tudom mondani, hogy a szóraki 2000 méter. Ez pedig 2600. 2600 tehát, ugye ezt a először 3-mal, akkor azt mondom, hogy én